Az egyik amerikai üzleti utam során sikerült Chicagót is útba ejtenem, ahol ezt a rövid videót készítettem. Eljutottam Chicagóba, Des Moines-be és sok más kisvárosba a kettő között a Lincoln Highway-en. Ebben a videóban az utam első felét fogod látni, amíg Des Moines-be érek. A második videóban pedig majd bemutatom Minneapolis-t, Columbiát, Jefferson City-t, St. Louis-t és Springfieldet. A repülőre megint Londonban szálltam a British Airways közvetlen chicagói járatára. Ez a repülő az új Airbus 380-as típus volt, ami egy emeletes repülő. A drágább osztályok a repülő elején vannak, az olcsóbbak hátul. Ez mindkét szinten így van elrendezve. Heathrow repterén szálltunk fel délután 5-kor, és este 7-re értünk Chicagóba. Sajnos én az emeleten ültem, ahol alig van hely a csomagoknak, szóval én inkább a földszintet javaslom, ha van rá mód. Most szálltam fel a repülőre, és Chicago felé tartok Londonból, ami egy majdnem 10 órás út, ezen az új A380-as repülőn. Utaztam már ilyen repülőn párszor, csak mindig a földszinten, ahol az olcsó osztály kényelmesebbnek tűnt, mint itt fent az emeleten. Elég hideg van a repülőn, de most hozták ki az ennivalót, ami egy ilyen bárányos, rizses valami. Az ülést sem találtam túl kényelmesnek, mert jóformán alig fértem el. Egész úton szenvedtem és alig aludtam, szóval nagyon örültem, mikor landoláshoz készültünk, ami végül elég rázóssá sikerült. Ezek után alig vártam már, hogy kiszálljak. Az autót a Holiday Autos bérelte nekem az Advantage Car Hire-től, ami egy reptér melletti autókölcsönző. Ha fizetnem kellett volna érte, az autó 9 napra úgy 300 euróba került volna, szóval nagyon örültem, hogy nem kellett fizetni érte. Egy automata Chevrolet Impalát kaptam, ami nagyon jól ment az autópályán. Épp felvettem a kulcsot az autóhoz, és indulok befelé Chicagóba a hotelhez. A helyi Quality Inn hotelben szálltam meg, ami a Choice Hotel lánchoz tartozik. A hotelek többsége olcsó és jó, autópályához közel, ingyen parkolóval. A $74 cserébe kaptam egy tiszta szobát légkondival, nagy tévével és szép fürdőszobával. Miután bejelentkeztem, elmentem autózni egyet a városba, ahol már egyetemista koromban jártam párszor a tavaszi és nyári szünetekben. Az út befelé 35 percig tartott, mert nagyon sok helyen lezárták az utat felújítás miatt. Itt a helyi vasút az autópálya két sávja között robog, ami szerintem nagyon jó ötlet és helygazdaságos. Chicago belvárosa rendkívül szép, szerintem New Yorknál 1000-szer jobb és élhetőbb hely. Az út visszafelé még forgalmasabbra sikerült, úgyhogy majdnem éjfélkor értem haza. Reggelire az egyik helyi kávézóba mentem, amit egy tévécsatorna javasolt. Palacsintát és rántottát meg pirítóst kértem reggelire, és eszméletlen finom. A palacsinta az ilyen csokis banános valami, és valami nagyon omlós. Én még ilyen finomat nem ettem soha. Az Omega után Chicago belvárosába mentem. Chicago az arról a leghíresebb talán, hogy itt a folyó folyásának az irányát is megfordították. Ezt úgy képzeld el, mintha a Tisza elkezdene visszafelé folyni. A városba érkezésem után a nagy könyvtár mellett parkoltam le. A Washington könyvtár eszméletlen szép, több nagy teremmel és nyaranta kilátóval is a tetőn. Sajnos én vasárnap jártam ott, és olyankor bezárják azt. Chicago számomra egyik legérdekesebb része az a loop, ami a belvárost körülölelő vasúti gyűrű. Itt találkozik az összes városi vasútvonal, és ez is az üzleti negyed, ami nagyon egyszerűvé teszi a közlekedést. Innen a Millennium Park 5 perc sétára van, ami a Michigan-tó partján található. Chicago belvárosában sétálgatok most, nem sokára indulok a Anish Kapoornak a szobra felé, ami egy ilyen babnak néz ki,
és egy hatalmas tükörfelülete van. Ez a terület régen a vasúttársaságnak a hatalmas depójaként szolgált, de a 20. század végén helyi mecénások összefogtak, és egy gyönyörű parkot építettek a helyére. A hátam mögött éppen Abraham Lincolnnak a szobrát lehet látni. Chicago és London történetében sok a közös, például, hogy Chicagót is egyszer elpusztította egy nagy tűz, amiben leégett az egész város 1871-ben. A parkból elmentem 2 gyalogtúrára is. Az egyik az építészetről szólt, a másik a folyóról. Ezek a gyalogtúrák a Chicagói turizmusi hivatal jóvoltából ingyenesek. Javarészük a kulturális palotából indul a városközpontból, és 1 vagy 2 óráig tart. Csodaszép gótikus építményekről van szó, amik úgy néznek ki, mint a középkori várak vagy templomok, csak éppen 100-szor nagyobbak. A városban 2 folyó is található, és annak idején ezekből ittak, de ugyanide pumpálták a szennyvizet is, valamint a vért és más állati hulladékokat a helyi hentes üzemekből. Szerencsére mára ez már nem így van, és a víz tiszta, sőt, sok őshonos halfajta is visszajött a folyóba. Manapság ide jár a város sportolni, sétálni és még taxizni is. Sok őshonos növényfajtát próbálnak visszatelepíteni, és az új épületeknek kötelező a folyóparthoz hozzáférést biztosítani. Chicago építészete azért is híres, mert az itteni 442 méteres Willis torony tartotta a világrekordot majdnem 25 évig. Ebédre egy helyi nevezetességben ettem egy eszméletlen finom, olasz marhahúsos szendvicset. A.I.'s Italian Beef Store a belvárostól 5 percnyire található. Nagyon ajánlom mindenkinek, mert ilyen finomat én még komolyan nem ettem. Ebéd után elmentem nosztalgiázni egy kicsit a vonaton, ami önmagában egy turista látványosság. Szerintem érdemes rászánni egy délután, és így felfedezni a külsőbb negyedeket, mert olcsó és kényelmes. A vasúthálózat Chicagóban nagyon kiterjedt. Nagy része emelvényen közlekedik, ahonnan nagyon jó a kilátás a városra. A vonatok elég gyakran járnak, és egy napi jegy is olcsó. Emiatt én úgy gondolom, jobban megéri, mint egy unalmas turistabusz. Délután a vonattal a nagykönyvtárnál szálltam le, ahonnan visszamentem az autóhoz. Eddigre már rendkívül elfáradtam a sok gyaloglástól, és menni akartam a hotelbe. Aznap este a város szélén az Econo Lodge Willowbrook Hotelben aludtam. Ez a hotel a régi Route 66 mellett található, egy régi csirkés étterem és egy ír kocsma között. Ez az Econo Lodge ugyanahoz az olcsó szállolánchoz tartozik, mint a Quality Inn az előző este. A kertben lehetett úszni, a földszinten pedig kávézni, reggelizni. A szoba nem volt túl nagy durranás, de az ágy kényelmes volt egy nagy tévével előtte, valamint egy tiszta fürdőszobával. A Chicken Basket a hotel mellett nagyon finom ételeket szolgál, nevéből árulkodóan nagyrészt csirkéből. Belül a falakat és minden polcot a régiségek lepték el. Ezek javarészt az autózás hőskorából, az 50-es és 60-as évekből származtak. Én a csípős csirkeszárnyat ettem sajtos spagettivel, de túl sokra sikerült és nem tudtam befejezni. Reggel korán keltem, mert hosszú volt az út Des Moines-be. Mielőtt elindultam volna, még megálltam a közeli Mattis étteremben, ahol nagyon finom palacsintát árulnak. Szokás szerint megint francia pirítóst kértem, de nem ízlett annyira, mint amikor Tampában ettem a Moxie's reggelizőben. Innen a Lincoln Highway-en keresztül vettem az utat Des Moines felé Iowa-ba. A Lincoln Highway Amerika egyik első transzkontinentális kövesútja New York és San Francisco között. 1913-ban épült annak céljából, hogy a növekvő autós forgalmat lebonyolítsa az ország két széle között. Teljes hossza 5500 km, de én csak kb. 500 kilométeren vettem igénybe. Genf után még jó pár kilométeren az elővárosi házak sorakoztak.
Csak ezután jött az igazi amerikai préri, széles utakkal és sok, lassú, hosszú tehervonattal. Ez a terület Amerika kukorica övezete, ahol szinte kivétel nélkül kukoricát és disznókat termelnek. Rochelle után az út rengeteg helyen keresztezte a vasutat, ami nekem nagyon tetszett. Gondolom a helyiek életét a napi több tucat, mérföld hosszú vonat azért rendesen megkeserítheti. Ezek a vonatok általában üres konténereket visznek vissza a nyugati partra, ahol hajóra rakják őket Kína felé. Sok szenes vonat is elmegy erre Kanada és az USA között, nem egyszer 1,5 mérföld hosszan, 3 mozdonnyal. Eddigre a benzin az autóból kezdett kifogyni, és megálltam tankolni. Egy liter benzin itt 220 forintba kerül. Rochelle-ben a tankolás után megálltam a helyi vasutas parkban, ahol egy régi vasútállomáson lehet az elmenő tehervonatokban gyönyörködni. A helyiek körében ez rendkívül népszerű, több tucat ember így tölti hétvégéit. A hátam mögött az a vasúti kereszteződés, itt Amerikában nagyon híres a vasútőrültek körében, mert ezt itt úgy hívják, hogy Gyémánt Junction. És itt két külön vasúttársaságnak a vonala találkozik. Innen a kukoricamezők mentén vitt az út egészen Ashtonig, ami egy rendkívül kicsi város a semmi közepén. Ezután a földútra terelődött a Lincoln Highway, a vasút mentén, ami nagyon érdekes látvány nyújtott. Legközelebb Morrisonban álltam meg, ami egy haldokló kisváros egy órányira az államhatártól. Az utcák szépek és rendezettek, de látszik az üzleteken, hogy nincs sok pénz, és közülük már több be is zárt. A két államot a Mississippi folyó választja el egymástól, Fulton és Clinton között. Ez a híd a hátam mögött Fulton és Clinton között van, ami két határszéli város Iowa és Illinois állam között. Annak idején itt csak a kompal lehetett átjutni, de ma már több hatalmas híd is átszeli a Mississippi folyót. Ezután rámentem az I-80-as autópályára, mert kezdtem éhes lenni, és meg akartam állni ebédelni a világ legnagyobb teherautós központjánál. Az Iowa 80 teherautós parkoló egy hatalmas területen fekszik Walcott mellett az I-80-as északi oldalán. Nekem ezzel egy régi álmom teljesült be, mert mindig is szerettem volna ide eljönni megnézni a teherautókat és a kiállítótermet. Az étterem sajnos elég vacak ennivalókat szolgált csak fel, szóval csalódtam kicsit, de a kiállítóterem és a parkoló kamionok kárpótoltak emiatt. Az egyik itteni autópálya mellett van a világ legnagyobb teherautó parkolója, amit úgy hívnak, hogy I-80 Trucker Stop. Az amerikai teherautók eszméletlen hatalmasak, úgy kell elképzelni őket, mintha egy tetőteres ház gurulna az autópályán. A kabinban emeletes ágy, hűtő, tévé, szekrény és sok minden más található a hosszú útra, amit a sofőrök kedvük szerint alakíthatnak. A hátam mögött például ez egy ilyen kipufogó cső, most illusztrációkép megmutatom, hogy mekkora a kezem. Szóval ez egy ilyen hatalmas nagy füstcső végül is. Az I-80-as teherautó parkolótól kb. Egy órányira van az egyik leghíresebb amerikai elnök, Herbert Hoover sírja. Az elnök szülővárosa manapság kiállítóhelyként működik egy nagy múzeummal. Sajnos én túl későn értem ide, de a sírhely és a park azért még nyitva állt. Az itt helyreállított préri lepte Iowa állam teljes területét 300 évvel ezelőtt, de mára már teljesen kipusztították ezt, és csak 3000 hektár maradt a 30 millióból. A Herbert Hoovernek a sírjánál vagyok most, ami itt Iowa államban van, északra a 80-as autópályától.
Mire végeztem a sírnál, addigra már kezdett lemenni a nap, szóval beraktam a tempomatot 80-ra, és nyugisan gurultam egészen Des Moines-ig. Des Moines-ben megint egy Econo Lodge-ban aludtam, a kiállítóközpont mellett. Ez egy kicsit modernebb volt, mint a chicagói, bár egy kicsit kisebb ággyal. Mire kipakoltam a kocsiból, én már olyan fáradt voltam, hogy majdnem kipurcantam. Vacsorára a szomszédos bárban ettem rántott csirkét, utána pedig lefeküdtem aludni. A reggeli egy egyszerű, kontinentális kosztból állt, ami éppen megfelel, de minden nap nem bírnám ezt enni. A kiállítás előtt reggel mindig elmentem szétnézni a városban, valamint estére is más programokat terveztem be. Des Moines legnagyobb látványossága az a State Capitol, ami az állam közigazgatási központja. Ez az épület engem egy francia típusú palotára emlékeztetett, a homokkő homlokzattal és az aranykupolával. Innen nagyon szép kilátás nyílik a városra, ahová egyenes út visz a hegyen lefelé. Estére a naplemente előtt gyorsan autóba ugrottam, és elmentem a szomszédos Winterset városába, ahol Meryl Streep és Clint Eastwood forgatott egy híres filmet. A szívhídjait az itteni Madison megyei fedett hidak ihlették, ahol egy fényképész és egy helyi nő egymásba szerettek. Winterset arról is ismert, hogy a cowboy filmekből elhíresült John Wayne is itt született. A megyei bíróság körülötti történeti negyedet rendkívül érdekes épületek alkotják, bemutatva, hogyan éltek annak idején az emberek. Este a Des Moines-i Elbay sörözőben ettem nachót, utána pedig elmentem a Sleep Inn-be, ahová átjelentkeztem eddigre. Ez a hotel az utam során a legdrágább volt és a legkényelmesebb is, uszodával, jacuzzival és egy nagy dupla ággyal. A hatalmas tévé dominálta a szobát, bár nem sokat néztem, mert az alváson és a tusoláson kívül nem sok időt töltöttem itt. Az egyik reggel a kiállításra menet beugrottam a Waveland Caféba, ami egy itteni népszerű reggeliző. Leginkább a reszelt sült krumpliáról híres, amit tényleg eszméletlen ropogósra sütöttek, rendkívül kevés olaj igénybevételével. A Des Moines-i kiállítóterembe este felé mentem el, ahol éppen az új tárlatra készülődtek. Az utolsó nap az állatkiállítás előtt a Drake Diner-be mentem reggelizni, ami egy régies stílusú amerikai étkezde. Sajnos a krumpli kicsit túl olajosra sikeredett, de a rántott fahéjas pirítós azért íz lett. Kérlek, nézd meg a második részt is, ami Minneapolisról, St. Louisról, Columbiáról és sok más városról szól.